Hát órára a legegyszerűbb. És megérkezett a legnagyobb honda ott bal oldalon, aranyszíntesen. Most ez mindig meglepetésekre kész. Mert egyezik egy jó ideje, de egészen jól sikerül, mert nagyjából mindig, ha jól tudom, dobogó kezelében kvalifikálják. Tehát Csómor Zoli a piroson és Szalonnai Bence pedig az integrával. Van még ott rajtprogram is, csak megy a játék a pozíció. Játszok vele előre, hát aztán amikor már ő elkezd képességgel van. Minek elég? Minek elég? Azt gondolom, hogy itt Lacházán a 1-1-es hatalláb jól mutatja azt, hogy Kiskun Lacháza, ha nem is felveszi a versenyt, de pályák nyomába, ahol erre a napra mondjuk csoporton 80 egy óriási nap lesz. Hogy megőrült. Azt látom, hogy már öregszik. Eddig Fogeltüges Sanyi a burnout világnak is hívták, nagyon jó reakcióidő. Szokták mondani, hogy az óda kategória, nagyon keményen. Ami a török kamion oldalára volt fölfestve, azt nem tudom, láttad-e azt a képet? Ő nem foglalkozik ugye a reakcióidővel, ő az LT-időre hajt. Igazából egy burnoutot szeretnének, illetve egy rajtot szeretnének produkálni, utána végig fog gurulni csak a pályán. Csak és kizárólag. És megértem még azt, hogy egész nap valami elején dolgoztam. Ha jól tudom, akkor az egyik megért ember, és ezt kellett orvosolniuk, és ezt szeretnék megtudni, hogy sikerrel jártak-e. Akkor ez egy kevés türelmet kérő. Es muy mala. Jó, ha az embernek van valaki, aki be tudja fogni. Na kérem, erről beszéltem. Hát ilyen többet nem fognak látni, mert az esti körülmények között ragautót sehol se, itt se nagyon. A tapadás Kulcsosnak rajta eleget, Andreaszi. Hát csak ki kellett hozni valahogy 400 lovat. Mi van a ladába? 2 liter azt mondják. 2 liter? 2 liter. Milyen blokk az? Ladablokk. De jó ég. Gyárilag volt 2 literes ladab, 1 hét plusz ez a dabat. Így is van. Vagy kijártak Brunzánál, aztán ott a sublótból 1-2 félbemaradt projektet sikerült leszerezni. Se brutale jágriga, frate. Benzingol GTI 1600-es. Bizony is megmutatta már magát a ringen. Ez 2 lehet, 2 fajta motorral készült, 129 vagy 139 lóval. Láttál már utcán X9-et? Láttam. Igen? De Magyarországon?
Csak azért itt az info, hogy illik számolni ezzel a Skodával, mert nem csak a hangja nagy. És igen, csak hasít, hogy a hátra sikerül a 11-1-es sikerül. Mind a két verda összkerekes lenne, nem tudom. De bal oldalon egy GMC Cyclone, jobb oldalon pedig azt nem bírom megfejteni. Ojjoj! Hopp. Ezt azért össze kéne szedni. 5-ös sorozat profik. Ugye ez a GMC Cyclone a GM-en belül készült, de futott ez Chevrolet S10-es névben is. Csontra ugyanazokkal a motorokkal, 3,6 litertől V8 5 literig, azt hiszem, mert bocsánat, 7-4-ig, mert ebben a kategóriában a 7,4 literes úgynevezett Big Block volt a plafon. Abban az időszakban. Hát azt nem tudom megmondani, a múltkor súgták meg nekem, hogy a 302 kövincs az 5 liter. Nem profi rajtot kaptak így, de ők tudva a dolgukat külön-külön rajtot. Srácok, hogy nem sikerülnek meg? Hihetetlen, hogy 8 literes V8-as motor, hogy tud így kilogni. Egészen döbbenet. Pozíciózás következik. Kicsúszott oldalra, de el kellett emelni a gázt. Kérem, 22, annak ellenére, hogy probléma. Civic kontra CRX, Juhász Szabolcs és Bákonyi András versenyeznek egymással. Szerintem 200 méter után is ő van elő. Olyan már Gyurinak is tetszett, ami mindjárt meglátjuk, hogy az időeredmény hogy alakul. Az milyen mix, mikor felhiszik a vizet a ragacsra, és egész érdekes vegyészeti dolgok keletkeznek már. De lesz a góluk? Vannak, akik potyáznak, mások által. Csabi hatalmasan futott ezt a fülessel, nagy volt rajta. De mondom, Meg lesz, de nem kerül bele az értékelésbe. hogy sokban kapja. Neked hogy sikerült az eredmény, Berci? Tessék? Neked most hogy sikerült? Valóan, hogy elnézem, rengetegen parkoltak oda kintre. Itt a sorban is egész érdekes sárgányok jönnek, mert jól látom. Gyurmiféle áramjön is ott, de nem biztos, hogy jól látok odáig, aztán messze van nekem. Érkezik ott egy legend is, ha minden igaz. Segít itt az úr, azt mondja, hogy jól láttad azt a 3 gent.